néhány. Mint jeleztem, egy másik könyv, amelyik azt mondja, hogy mi van, ha nincs evolúció, amelyik azért a jelenlegi materializmus elvének egy nagyon picit, mintha ellent mondana, de különösen azért, hogyha az alcímében azt a kifejezést kezdjük olvasni, hogy intelligens tervezés. Mit jelent ez a szó? Tudva azt, hogy természetesen a tömegkommunikációban nagyon gyakran, mint egy Amerikából átjövő, azt én nem tudom eldönteni, hogy szükséges rossz, vagy szükséges jó, de mindenképpen egy olyan kifejezéssel állunk szembe, amit talán néhány nézőnknek meg kell magyarázni. Így van. Az intelligens tervezés egy alternatív tudományos irányzat, amely azt mondja, hogy az élővilág eredetét nem lehet megmagyarázni véletlenszerű természeti folyamatok révén. Ugyebár az iskolákban mind a mai napig azt a gondolatot oktatják, amelyet 150 évvel ezelőtt Charles Darwin kezdett el hirdetni, és ez szerint az élet valamiféle primitív formában jelent meg a Földön, mint egy egysejtű, és aztán váltak ki ebből egyre bonyolultabb élőlények, és jött létre a mai élővilágnak a sokszínűsége. Ez az elképzelés azonban annak ellenére vált népszerűvé, hogy nem vált bizonyítottá. Sőt, mi több, a modern laboratóriumokban sok ezer embernek, okos tudósoknak, biológiai laboratóriumokban nem áll rendelkezésükre olyan képesség, olyan lehetőség, hogy az élet legegyszerűbb formáját létrehozzák. Mert az élet annyira komplex, hogyha biokémiai szinten nézzük, akkor azt látjuk, hogy egy olyan struktúrát fedezünk fel a világban, akár egy egysejtűnek a motorját, erről egy kép látható a könyvemben, ami gyakorlatilag pontosan úgy néz ki, mint egy emberek által készített elektromotor. Olyan tengelye van, forgó gyűrű részei vannak, egy olyan illesztő csuklója, ami pontosan azokra a szerkezetekre emlékeztet, amit mi emberek készítünk, de ez nyilvánvalóan nem fémből van, ez az elektromotor, hanem biológiai építőegységekből, fehérje molekulákból. És egy ilyen fehérje molekul, akár még egy fehérje molekulának, de különösen egy ilyen egyszerűsíthetetlenül összetett biokémiai rendszernek az eredetét lehetetlen, fokozatos, működőképes lépéseken keresztül megmagyarázni. Ezért az intelligens tervezést támogató tudósok azt mondják, hogy el kell fogadnunk, mint egy kényszerítő erejű következtetés, hogy egy magasabb rendű értelem tervezte meg a földi élőlényeknek a komplexitását. Természetesen a tudomány megközelítéséből ennél több állítást nem lehet tenni a tervező kilétére vonatkozóan. Lehet tudományos, fantasztikus elképzeléseket hozzá gondolni, vagy ahogy a legtöbben gondolják, ez a magasabb rendű értelem, ez maga Isten volt, én magam is így gondolom, és ezen a módon most a tudomány kezdi felfedezni Istent. Ugye ebben a Mi van, ha nincs evolúció című könyvemben én erről beszélek, és egy vitát írok le, amelyet egy biológussal, kutató biológussal folytattam, rámutatva az evolúcionista magyarázatok hiányosságaira, és hogy az intelligens tervezés egy életre való, és minden valószínűség szerint egy igazabb elképzelés, ami jobban leírja a valóságot, hogy hogyan jött létre az élővilág. Azt hiszem, hogy ez egyértelműen a te és néhány száz, vagy néhány ezer, vagy néhány tízezer hozzád hasonló férfiúnak a véleménye. De mi van azokkal, akik, ha jól tudom, például az Amerikai Egyesült Államokban az állami iskolákban betiltották ennek az elméletnek az oktatását. Tudva azt természetesen, hogy jó néhány magániskolában pedig előszeretettel elővették, vagy éppen ezek alakultak. Hogy ítéled meg ezt tulajdonképpen a tudománynak, a szellemfilozófiának, a vallástörténetnek, vagy miknek a harca akkor, amit most végigélünk napjainkban? Én azt hiszem, hogy ez egy tudományon belüli küzdelem, mert a mai tudománynak is van egy ideológiája. Említetted az előbb, és Zoltán is említette a materialista tudomány kifejezést. Én azt gondolom, hogy a tudománynak nem kell feltétlenül és minden területen materialistának lennie.
Lehet, hogy amikor a dolgok működését magyarázzuk, akkor az egy észszerű dolog, hogy keresünk anyagi okokat, amik a hatásokat okozzák. De amikor az eredetre kérdezünk rá, honnan van a világ, honnan van az élet, honnan vannak az élőlények, akkor egyáltalán nem szükségszerű, hogy véletlenszerű anyagi okokat keressünk a háttérben. Szóval a tudomány feltételezhet tudatos befolyást, anyagon túli vagy szellemi eredetű befolyást, ahogy tapasztaljuk, hogy mi is, mint szellemi lények, hatással tudunk lenni az anyagra. Szóval ugyanúgy egy magasabb rendű értelem, egy isteni értelem, az pedig egy sokkal bonyolultabb elrendezést létre tud hozni, amelyet úgy ismerünk, hogy az élővilág. Szóval én azt hiszem, hogy ez egy tudományon belüli nézeteltérés, és én azt hiszem, hogy az iskolákban teret kéne adni, hogy mindkettő megjelenjen. Lehet, hogy az egyik amerikai államban egy időre úgy döntöttek, hogy ez nem lehetséges, de igazán ez egy állandó vita a különböző amerikai államokon belül, és egyre inkább Európában is, és a világ más területein is. Mert hogyha van két reális magyarázat egy jelenségre, és sokak szerint igazán a tervezés sokkal kézenfekvőbb, vagy sokkal észszerűbb magyarázat, akkor lehetővé kéne tenni azt, hogy az emberek ezt megismerjék, és nem kellene egy bizonyítatlan elméletet kötelező jelleggel ráerőltetni a diákokra, az emberekre, hanem be kéne mutatni egymás mellett. Létezik egy materialista megközelítés, amely az anyag önszervező erejében hisz, ami csak egy hit, és van egy másik elképzelés, amely azt mondja, hogy az anyagot az értelem, egy magasabb rendű intelligencia, egy intelligens tervező szervezte abba a formába, ahogy ma ismerjük az élő és az élettelen természetet. Neked korábban egy másik könyved is volt, amelyik néhány évvel ezelőtt jelent meg, ez a Természet IQ-ja című kötet, amelyik szintén azért volt érdekes, mert ebben a könyvben, minthogyha annak egy folytonosságát látnám. Addig, amíg ebben természetesen nagyrészt, illetve nagyon gyakran az emberekről, az emberiség fejlődéséről van szó, ott pedig a korábbi kötetetben szinte csak az állatvilágra, vagy növényvilágra, de mindenképpen, tehát nem az emberi társadalomra vetítetted ki az egész elméletet. De azért jól látom, hogy ebben a kettőben azért egy folyamat figyelhető meg? Így van, a korábbi könyvem, amit egy biológus barátommal együtt írtunk, a természeti IQ-jában főként az állatoknak az ösztöneivel, az ösztönvilágával foglalkoztunk, mert olyan összetett ösztönláncok vannak egyes élőlényekben, amelyek a fennmaradásukat biztosítják, amelyeket szintén nem lehet fokozatos kialakulással megmagyarázni. Ugye, hogyha egy állatnak olyan a táplálkozási ösztöne, amely sokféle tudást feltételez, amit születésétől fogva hordoz, mint egy beléprogramozva, ha mindezek nem léteznének benne, akkor nem maradhatna életben. Szóval ott abban a könyvben több mint 100 olyan példát mutatunk be az élővilágból, amelyre nincs mind a mai napig evolúcionista magyarázat. De ott az ösztönökről, hogyha kicsit ironikusan akarok fogalmazni, akkor a szoftverről van szó, arról a programról, ami az élőlényeket mozgatja. Ebben a könyvben, a mi van, ha nincs evolúcióban, inkább a hardware-ről van szó, a testeknek a felépítéséről, arról, hogy az élő szervezeteknek olyan egyszerűsíthetetlenül összetett moduljai vannak, amelyek nem jöhettek létre anélkül, hogy egy értelem segítette volna hozzá őket a létrejöttükhöz. Ilyen értelemben egy szoros kapcsolat van a múltkori és a jelenlegi könyv között. Ez inkább a biológia, a testek felépítésének az eredetéről szól, az pedig az ösztönökről, az élőlények belső világának eredetéről szól. Álljunk meg itt